Az égből nem hullik semmi. Sem pénz, sem lakás, sem autó. Azoké lesz, akik nem várnak, hanem cselekednek. Akik meglátják a lehetőséget, és jövedelemmé alakítják. Szeretnél pénzt keresni? Sokat? Komolyan? Rendszeresen? Akkor a Top Groupban van a helyed. Felejtsd el a Telegram befektetőket és a motivációs gurukat. Itt minden egyszerűbb. Nem csak kedvezményt kapsz, hanem pénzt is keresel vele. Szereztél egy kedvezményes vouchert? Kedvezményt kaptál ingatlanra vagy autóra? Ajánlottad valakinek? Kerestél minden egyes üzleten? Meghívtál egy ingatlanfejlesztőt vagy autószalon? Reklámozod őket és pénzt keresel. Azonnal a vezetői programban vagy. Már érted, hogyan működik? Akkor már is nyerésben vagy. Itt még azért is fizetnek, hogy másoknak elmondod a kedvezményeket. A csapatod minden üzlete a te bevételed. A Top Group nem hype. Ez egy partnerprogram valós számokkal. Nem kell ingatlanosnak, brokernek vagy influencernek lenned, csak bátorság kell az induláshoz. Tudsz beszélni? Már is előnyben vagy. Tudsz embereket találni? Akkor bizony sokat nyertél. Szóval, ha bevételt akarsz, cselekedj. Ha autót akarsz, válasz okosan. Ha lakást akarsz, szerezd meg előnnyel. És ha mindent egyszerre szeretnél, üdv a Top Groupban. Top Group. Itt nem álmokat árulnak, itt pénzt keresnek. A földön, 4 keréken, a városodban, ott, ahol élsz. Nézz körül, mindenhol építkeznek, mindenhol autókat adnak el. Kapcsolódj, reklámozz, keres pénzt. Minden kedvezmény dolgozzon érted. Top Group, ne várd meg a megfelelő pillanatot, teremtsd meg te magad.